szeretettel köszöntök mindenkit Fábián Sebestyénben, a Kinizsi Parkban, ahol Farkas Sándor és munkatársai mertek nagyokat álmodni az előző években, hisz 30 éven keresztül a lovasportok Mekkájává, hazájává nőtte ki magát Fábián Sebestyén Kinizsi Lovaspark, és most ebben az esztendőben egy új kezdeményezést indítottak hódító útjára, hisz első alkalommal rendezik meg ma és holnap az első Kinizsi Napok mezőgazdasági fesztivált. Ennek első mozzanata egy csodálatos állatsimogató állatpark ünnepés átadása. Nagyot mertünk álmodni, habár én szerintem ez nem olyan nagyon nagy, ez inkább rólatok, gyerekekről szól. Azért szól rólatok, mert úgy gondoltuk, hogy adunk egy olyan lehetőséget, amivel már a falusi életben keveset, illetve a városi életben keveset lehet találkozni, ez pedig az állatokkal való találkozás. És erre a találkozásra most úgy gondoltuk, alkalmasítunk, és felépítettünk egy kis állatparkot, amely mindannyiótok ismeretét fogja szolgálni, a környezetórákat, a biológia órákat, és természetesen még számtalan más lehetőséget. Én kérlek benneteket, fogadjátok szeretettel ezt az ajándékunkat, amit itt a Kinizsi 2000 ZRT-től kaptok, éljetek a lehetőséggel, gyertek sokszor ide. Szerintem talán én vagyok az utolsó korosztály, amelyiknek még megadatott falusi gyermekként, hogy valóban átéljem azt, hogy nagyszüleim megfejték a tehenet, és én a zséterből, ahogy felénk hívták, amiben a tehet fejték, míg abból úgy tudtam suttyomba inni a habos meleg tejet, amit én nagyon szerettem. De azt látni valóban, hogy falusi gyermekek is egyre kevesebbet találkoznak állatokkal, egyre kevesebb lehetőségük van, és a háztáji állatok, a házi állatok is egyfajta egzotikumként jelennek meg az életükben, és ezért vannak azok a rettenetes példák, amikor lilának rajzolják a tehenet a gyerekek, mert ezzel találkoznak, ezt látják a tévében. És köszönöm itt a közösség nevében is elnök úrnak, képviselőtársamnak azt, hogy felismerte, hogy ezen változtatni kell, mert a gyerekek eljutnak lassan oda, hogy állatkertbe elmennek, és ott látják a medvét, viszont a tehén, ami egyébként talán egy evidencia lenne, hogy a mindennapi életük része, az pedig sokkal távolabban tőlük, mint ami nem is egy őshonos fajta nálunk, bármilyen állatot mondjuk az állatkertben megnéznek. Ezért nagyon fontosak ezek a lépések, hogy újra a mindennapi élet részévé tegyük ezeket az élményeket, hisz az állatokkal való kapcsolattartás, az állatokkal való együttélés az egy nagyon fontos része a szocializációnak, az embereknek a bizonyos magatartásformák kialakulásában. Elég, ha csak egy példát hozok, és nem akarok ebben részletesen belmenni. A lovaglás sokszor felírják, amikor a gyerekeknek magatartási zavaraik vannak, hogy tanulják meg, hogy hogy viszonyul egy állathoz, hogy tud azzal kapcsolatot teremteni, mert ez egyébként az emberi társas érintkezésben is fontos. Ezért nagyon remélem, hogy az élményen túl egyéb más tartalmi elemekkel is feltöltődve fogják a gyerekek majd mindig elhagyni ezt a helyszínt, és reméljük, hogy nagyon hosszú ideig fogja majd a környékbeli és a távolabbról ideérkezőknek a szórakozását, feltöltődését használni. És ha ez a tisztem, akkor megköszönve megnyitom az állatsimogatót is. Sok sikert és hát tartalmas munkát, használatot ehhez a kiváló gondolathoz.